Az Úr legyen veletek. Evangélium Szent Máté könyvéből. Abban az időben Jézus így szólt tanítványaikhoz: senki nem szolgálhat két úrnak, vagy gyűlöli az egyiket, másikat pedig szereti, vagy ragaszkodik az egyikhez, a másikat pedig megveti. Nem szolgálhatunk az Istennek is, a mammonnak is. Ezért azt mondom nektek, ne aggódjatok az életetek miatt, hogy mit esztek vagy mit isztok, sem testetek miatt, hogy mibe öltöztök. Nem több az élet az ételnél és a test a ruhánál. Nézzétek az ég madarait, nem vetnek, nem is aratnak, és magtárokba sem gyűjtenek, hanem a ti mennyei atyátok táplálja őket. Nem értek ki sokkal többet azoknál. Ti aggodalmaskodók, melyitek tudja életét egyetlen lépésnyivel is megtoldani. És a ruházat miatt miért aggodalmaskodtok? Figyeljétek a mezők liliomait, hogyan nőnek, pedig nem párhoznak és nem is szőnek. Mondom nektek, Salamon még dicsősége teljében sem öltözött úgy, mint egy ezek közül. Ha a mezei virágok, mely ma virul és holnap kemencébe kerül, így öltözheti az Isten, akkor titeket nem sokkal inkább kicsinyítőek. Ne aggodalmaskodjatok hát, hogy mit tegyünk, vagy mit ígyunk, vagy mibe öltözzünk. Ezeket a pogányok keresik, mert a ti mennyei atyátok jól tudja, hogy mindenre szükségtek van. Ti mindenek előtt az Isten országát és annak igazságát keressétek, és ezeket is mind megkapjátok hozzá. Ne aggódjatok hát a holnap miatt, a holnap majd gondoskodik magáról. Elég a mának a maga baja. Ezek az evangélium igéi. Kedves testvérek, kereszténység életében számtalan olyan tanítás előfordult, ami a keresztény gondolkodásra épült, de mégis valamilyen szinten eltért attól, valamilyen szinten elferdült. Ugye ebből jön a herezis kifejezés, az elferdülés, görög kifejezés, és ebből jön egy ma már egy kicsit durva szó, az eretnekség. A 19. században volt két nagy elferdülése a keresztény gondolkodásmódnak. Nem annyira vallási jellegű volt ez, tehát nem lett belőle egy önálló vallás, vagy vallási irányzat, hanem sokkal inkább a gondolkodó rétegből voltak, akik ezeket az elhajlásokat vallották. Persze keresztényként érték a maguk életet. Mégis a filozófiájuk, a gondolkodásmódjuk elhajlott valamelyik irányba. Többször beszéltem már arról, hogy a keresztény gondolkodásban vannak olyan titkaink, amiket nem tudunk emberi gondolkodással, filozófiával, emberi szókincsel maradéktalanul megfogalmazni. Úgy tűnnek, hogy ellentétek. Mind a kettőt állítanunk kell, és ugyanakkor, ha elkövetjük azt a hibát, hogy egyik vagy a másikat kezdjük túlsúlyba állítani, akkor jön az elhajlás. Jön az, hogy a tanításban az ember eltér attól. Hát az isteni gondviselés és az emberi szabad akaratnak az összehangolásáról van szó. Lehetetlen ezt emberi gondolkodással, lehetetlen ezt emberi szókincsel szépen, gyönyörűen megfogalmazva oda tenni az emberek elő, hogy ezt úgy értsük meg. Igen, tanítjuk, hogy Isten gondoskodik rólunk. És tanítjuk azt is, hogy az ember szabad. Szabad döntéssel rendelkezik. Isten választja, vagy esetleg a mammont választja, vagy szép bibliai képpel akarok fogalmazni. A döntési helyzetünk van. Szabadon a döntéseink. Azt hiszem, hogy ez a két elhajlás a 19. században nagyon érdekesen mutatja ezt meg. Az egyik elhajlásnak az volt a lényege, hogy az alkotás elkészült,
ugye a teremtés, az alkotó viszont vidám. Ugye az egyik ilyen nagyon nagy elhajlónk, aki az ember tragédiáját ezt ilyen szépen megfogalmazta, Balács Imre is ezt vallotta. Ezt úgy nevezzük, hogy deizmus. Hogy az ember szabad. Isten ott jól áll van, megkapjuk a lehetőségeket, az életet, de már nem gondoskodik rólunk. Nekünk kell a dolgainkat irányítani, megoldani. Ez az egyik nagyon érdekes elhajlás. Szabadok vagyunk. Azt csámultak a idézőjelben, hogy lehetne ezt még tovább fokozni. Másik elhajlás pont ennek az ellentéte. Mindenben benne van az Isten. Sőt, még erőteljesebben fogalmazza meg a minden a panteizmus. Minden élőlétben az Isten teljesen benne van. Nem csak úgy, mint egy alkotás az alkotóról beszélve, hanem az Isten benne él. Az Isten csak akkor tud bennem élni, ha én befogadom. Az ő végtelen szeretete ezt az óriási szabadságot adta meg. A saját mindenhatóságát nyilvánta meg az Isten, hogy az ő szeretett teremtményét ne rabszolgaként teremtse vagy hozza létre. Az ő szeretett teremtménye, a gyermeke ne éljen meg a rabszolgaság, a döntésképtelenség, a lehetetlenség. Mert abban a pillanatban szeretet elveszik. Ha nem tudok másképp dönteni, csak az Isten akarata szerint, akkor hol van az én döntésemnek az értéke? Akkor egy báb vagyok, nem más. Szolga vagyok, nem más. Szóval kizárólag az életemből az Isten. A mindenható Isten. Ő a szeretetét ennyire komolyan gondolta a teremtésben, hogy én kizárólag őt. Ennyire szeret. Tehát ha akarom, akkor nem ér benne. A lehetősége megvan. De akarom, akkor nem ér benne. Ha akarom, akkor igen. Tehát látunk két elhajlást, és azért ma nyomokban ez a filozófia, ez a gondolkodásmód nagyon sokunk életében tetten érhető. Most nem az ateisták vagy a közömbös, hanem itt nálunk is. Elhagyott az Isten, hiába kértem, soroljuk. Ez a világ ilyen, olyan, amolyan. Miért nem szól bele a történelmünk során? Miért engedte meg ezt? Miért engedte meg azt? Tehát bizony hajlunk arra, főleg az első részében, az első elhajlás, hogy az ember azt mondja, hogy mint jól el vagyunk, csináljuk a hülyeségük, meg jól el van. Megteremtette, nem érezzük a gondviselést. Az Isten szabadnak teremtett. Ha te döntesz, hogy ő gondot viseljen rád, akkor gondot visel rád. Ha úgy döntesz, hogy nem, akkor nem tud. Nem azért, mert nem akar, nem tud. Tehát neked kell eldönteni. Akarod, hogy az Isten gondot viseljen rád? Akarod. De ennek van útja. Ennek van útja. Hadd mondjak egy-két dolgot. Olyan szépen fogalmazta meg az evangélium. Nem több az élet az ételnél és a test a ruhánál. Most akkor indul el, hogy az Isten gondviselését az ember megtapasztal, vagy beengedje Istent és az ő gondviselését az életében, amikor elgondolkodik azon, hogy ez a lét sokkal több az ételnél és a ruhánál. Most ez az étel és a ruha, ez minden a természetes világból takar. Tehát nem csak ezt a kettőt jelenti. Ha több az életünk ennél. Most ezt nem, ha úgy érezzük, hogy nem több, akkor már itt megálltunk. Akkor ez az élet, ez a fizikai létről szól. Akkor arról szól, hogy
legyen ételem, legyen italom, legyen kajám, legyen autóm, legyen házam, legyen bankszámlám, itt a földön egészség, csak egészség legyen. Meddig? Hova? 70 évig, 80 évig? Csak egészség legyen. És ha nincs? Vagy ha van is? Ha megígérünk, még ha egészséges is vagy, ha bocsánat, folyikor, akkor ez marad, ez a világ. Akkor isteni gondviselésről beszélni, hát minek? Megteremtett bennünket, jó lehet, tök jó lehet, próbáljuk átléget szólni az életet valahogy. Akkor itt már szeretetről, önátadásról, önzetlenségről, ami nekem jó, azt megcsinálom, ami nekem úgy tűnik, vagy amit elvárnak tőlem, vagy valahogy a falut, azokat én csinálom. De nem tenni. Tenni. Róla az embernek magának kell ügyelni, magának kell törődni. Hát egy életem van, ahol ha nem több az ételnél és az italnál az életünk, akkor egy életünk van. Ha akarjuk, akkor ez ragaszkodok. Akkor ez számít. Annyira fontos, hogy rájöttem, hogy az ember sokkal több az ételnél, és sokkal több a ruhánál. Az emberi lét ennél sokkal több. Tehát itt indul valami. Filozófia, legalábbis az én életemben. Itt érzem, hogy indul valami. A másik, ami nagyon fontos, és ebből következik, hogy az ember azt mondja, hogy több az ételnél és a ruhánál, hogy van valami, van valaki. Tehát, hogy létezik természet fölött, hogy bennem is van valami, ami túlmutat a természetes világon. Ami nem romlandó, hanem romolhatatlan, hogy a Szentlélek. Ez honnan van ez hogyan működik? Ez ki tette belé, ki alkotta, ki teremtette. Ezt hogyan lehet kiteljesíteni? Nem a természetes világot, hanem a bennem lévő Isten szikrát. Az Isten nekem ajándék. A lelkem. És akkor itt jön rá a válasz, hogy mindenek előtt Isten országát és vannak igazságát keressék. Hallottuk az evangélium végén. Mindenek előtt. És ha ezt csináljátok és keresitek, akkor minden így fogja, és ezeket is mind megkapjátok hozzá. Ez nagyon-nagyon érdekes. Az emberi élet több az ételnél és a ruhánál. Mindent meg kell tennem, hogy Isten igazságát kutassam és keressem az életemben. Hogyan éljen, mit cselekedjek, hogyan szeressem. És akkor ebben a pillanatban Isten megírja, hogy mindent megkaptok hozzá. Ha ezt a lépést megteszitek, hogy őt keresitek, akkor minden megjön össze. Befejezésül az olvasmányt szeretnék felolvasni. Annyira gyönyörű, mondhatom így lélekfölemelő. Csak amikor az elején halljuk, akkor nem biztos, hogy emlékezünk rá, hogy leesik. Esetleg így az összefüggésekben, vagy a prédikációban sikerült kicsit fölkeltenem erre a figyelmet, most talán nagyobbat fog ütni, mint az elején, amikor hallunk. Ez az ígéret a lényeg az egésznek. Nincs másunk, mint Isten ígérete. Hogyha rájössz, hogy több az életed, a ruhánál és a testnek, ha keresed az ő igazságát, akkor Isten ezzel a gyönyörű izajási jövelmezéssel, kifejezéssel fog biztatni téged, és adja meg neked az erőt ahhoz, hogy ezt tedd. De megfeledkezhetett csecsemőjéről az asszony, és megtagadhatja a szeretetét mihez szülöttétől. De még ha ő megfeledkeznék is, én akkor sem feledkezem meg rólad, mondja az Úr.